Jó napot! Kifogyott az elektromos cigim, és állítólag itt lehet venni elfbár. A fekete ruhás. Igen. Jaj, de jó, köszönöm! Üdvözlöm a Blikk olvasóit, illetve követőit. Emőke ül velem szembe, aki nem szeretné az arcát vállalni ehhez az interjúhoz, viszont nagyon fontos információkkal fog szolgálni, hiszen ő maga is tapasztalta ezt az elektromos cigaretta, vagyis elfbárnak a problémáját a fiatalok körében. Emőke, elmondanád, hogy nálad mi történt, mit tapasztaltál pontosan, és hogyha jól tudom, akkor te is érintve vagy az ügyben, hiszen nálad is a gyermek vásárolt. Igen, köszönöm szépen. Hát az én fiam már nagy, úgyhogy nem ő az igazából érintett, csak megnézte, hogy mi ez. Viszont a kolléganőm lánya az szintén 14 éves. És ezért valóban mi rendkívül érzékenyen reagálunk erre már hónapok óta, mivel mi egy csomagpont is vagyunk itt a kávéüzletben. Azt figyeltük meg úgy nagyjából március eleje óta, hogy minden héten, aztán egyre sűrűbben jönnek kiskorú gyerekek csomagért. Hát ami egyébként máskor is történt, tehát ez nem ez volt a különleges, hanem az volt először a feltűnő, hogy mondjuk egy 40-50-60 ezer forintos csomagot ezresekben, kis tételekben fizették ki, és ez látszott, hogy ezt úgy lett összeszedve. És akkor megnéztük, hogy ki a feladó. És akkor láttuk, hát rá van írva, hogy egy cigaretta. És akkor így magunkban egy ideje már puffogunk ezen, hogy hát ez hogy mit kellene ez ellen tenni, hogy a gyerekek. De mi nem is tudtuk, hogy ez az elfbár. Azt gondoltuk, hogy elektromos cigaretta, és hogy húha. És aztán pénteken, amikor megint csak átadtam egy ilyen csomagot egy gyermeknek, akkor utána jött velem szembe ez a cikk, amiben a több újság is foglalkozott vele, hogy ez az elfbár micsoda, hogy csoda. És pont egy héttel előtte mutatta a fiam, aki egy roma asszonytól buliból vette, amúgy ő már 20 éves, a Széll Kálmán tére. És akkor én néztem is, hogy mi a csuda ez, akkor elmondta, jó. És akkor így összeraktam ezt, és azt gondoltam, hogy muszáj erről szólni itt a faluban a szülőknek, mert nem tudnak róla. És ugye én képviselő is vagyok, és ezen kívül szülő, meg a kolléganőm is az, azért gondoltam, hogy leírom, hogy kedves szülők, figyeljetek erre, nézzétek meg, mire viszik a gyerekek a zsebpénzüket, hol töltik az időt, mert ennek a dolognak komoly egészségügyi veszélye is lehetnek, illetve hát a környezetre is rendkívül káros ez az akkumulátoros acak. Zahar Gábor. Jó napot kívánok, doktor úr, én Kis Ráhel vagyok a Blikktől. Tudunk akkor most egy pár szót beszélni? Persze. Jó, akkor tehát az lenne... Odébb jövök. Jó, köszönöm. Bocsánat, igen. Na, tehát igazából az lenne a kérdésem, hogy ugye ez most egy aktuális probléma, hogy a fiatalok körébe egyre jobban terjed ez az illegális elektromos cigaretta, ami akár 1500 slukkot is tud belőle szívni. Sőt, 3500-at, vagy akár 6500-at is, sőt, van belőle újra tölthető is. És Magyarországon ez illegális, tehát kereskedelmi forgalomban nem kapható, a fiatalok ezzel kereskednek, illetve ezt használják. De ez azért nem azt jelenti, hogy illegális, ez azt jelenti, hogy Magyarországon kereskedelmi forgalomban nem kapható, de online megrendelhető, és mondjuk egy ilyen postadobozból tulajdonképpen bárki átveheti, az is átveheti, aki esetleg még nincsen mondjuk 18 éves, és amúgy dohányterméket meg alkoholt nem vásárolhatna, hiszen ő, amikor följelentkezik arra az oldalra, akkor ő nyugodtan írhatja magáról, azt, hogy 32 éves. Értem. És ugye a dobozhoz, mikor elmegy, akkor onnantól kezdve ő ugye az a lényeg, hogy fizesse ki azt az összeget, amiben ez kerül, aztán hello. Én azt gondolom, hogy ez nem a félésről szól. Hanem részben arról, hogy valami új dolog került ki a piacra, amiről még nem tudunk tulajdonképpen semmit, honnan van, mik vannak benne, milyen anyagok vannak benne. Valószínűleg nikotinsók lehetnek benne, van benne ugyebár illatanyagok, különböző növényi glicerinek, akár oldószer is lehet benne. És igazándiból ez mind-mind, ugye ha azt mondjuk, hogy egészségkárosító hatás és a dohányzás, akkor a null tolerancia a legjobb. Magyarán szóval, aki nem dohányzik. Minden ilyenfajta dohánytermék, akár a hevítőrudak, akár az e-cigaretták, akár a hagyományos cigaretták, ezeknek van negatív egészségügyi hatása. És ugye tekintettel arra, hogy ettől mondjuk a gyerek nem lesz büdös, ez kellemes illatú, nem lesz jó ízta, idézőjelben jó ízta tulajdonképpen a szájnak, ez jelenthet esetenként ugye egy addikció felé, hiszen a nikotintartalmúak
nál ugye a nikotin az, ami a függőséget okozza, hogy ez egy idézőjelben dohányzási szokás pozitív változását jelenti. Egy pár nappal ezelőtt futottam bele szó szerint egy történetben, ahol egy 17 éves fiatalember, egy 14 éves fiatalembernek adott el két ilyen dobozkát, és megkérdeztem a fiatalembert, hogy tudja, hogy hány éves, és miatt olyan 14 körül lehet, aki vidáman felcsapott farokkal ügetett el a két kis manórúgyával, és gondolom már azon nyomban, ahogy lehetett, föl is avatta. A Blik több iskola igazgatót is megkeresett ebben az ügyben, de sajnos riportunk elkészültéig a tankerülettől nem kaptunk forgatási engedélyt, ezért az igazgatók csak kamerán kívül tudtak nyilatkozni. Azt azonban megtudtuk, hogy nagyon komoly problémával nézünk szemben, ugyanis a diákok nem csak fogyasztják, hanem egymás között adják és veszik ezeket a termékeket is. Tartsanak velünk, most utána járunk, hogy valóban ennyire könnyen hozzá lehet-e jutni ezekhez a termékekhez. Jó napot! Kifogyott az elektromos cigim, és elitalg, itt lehet venni elfbárt. A fekete ruhás. Jaj, de jó, köszönöm. Hogy este is tudok jönni? Este 8-ig vagyok. 8-ig, jó, de jó, oké, és rendben 8-ig. Van. Jó, nagyon szépen köszönöm, és pont kifogyott, aztán nincs töltésem, majd kipróbálom ezt. Mert... Jó. Jól van, köszönöm. Jó, a fejét ki kell húzni, középtem majd a fejéret a be. Hogy kell csinálni? Mert még ilyet nem szívtam. Kibontod a fóliából, és van középen egy fehér. Fehér valami, és azt ki kell húzni. Jó, mint ez. Jó, rendben, köszönöm, viszontlátásra! Hoppá, ezt a terméket 118.569 alkalommal nézték meg, hogy ez a sorozatszám eredetie, tehát a kezünkben lévő termék hamis.